Nagyon fontos, hogy a munkáltató szabályosan bejelentett dolgozókat foglalkoztasson, de ugyanilyen fontos a vállalkozói tevékenység szabályos bejelentése is. Ez ugyanis az egyik feltétele a biztosítási jogviszony meglétének, amely az egészségügyi ellátások és a nyugdíj szempontjából is szükséges. Ezeket az adatokat érdemes rendszeresen ellenőrizni. A biztosítotti lekérdezés az munkáltatóként szerepel és időszakonként, tehát időrendben. Ez azt jelenti, hogy a jogviszony kezdete, befejezése, a munkáltató neve, illetve a hallgatói jogviszony is ugyanígy megjelenik, a vállalkozói jogviszony, az őstermelő időszak és a munkanélküli ellátásnak az időszaka is ugyanígy megjelenik ezen a kimutatáson. A Nemzeti Egészségbiztosítási Alapkezelő oldalán ügyfélkapus bejelentkezéssel érhetjük el a felületet, ahol szerepelnek a biztosítás adatai. A felhasználó név és jelszó megadása után a NEAK kezdőlapján látható a biztosítási jogviszony felirat, amelyre, ha rákattint az adózó, néhány perc múlva már láthatja is az adatokat. Azok a jogviszonyok jelennek meg, amelyek már 1998. január 31-én fennálltak, vagy ezt követően jöttek létre. Abban az esetben, hogyha nem egyeznek az adatok, akkor ahol eltérés van, az ahhoz kapcsolódó munkáltatót kell megkeresni. Ez lehet a jelenlegi munkáltató is, vagy egy korábbi foglalkoztató is. Ezen a NEAK-os felületen észrevételt is lehet tenni a biztosítási jogviszonnyal kapcsolatban. Az ügyfelek ebben a témában is kérhetnek segítséget a NAV munkatársaitól, akik személyesen az ügyfélszolgálatokon is rendelkezésre állnak, de a 1819-es infóvonalon is kaphatnak tájékoztatást az adózók.